Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az ikerlángokkal, milyen az ő kapcsolatuk jelenleg, mit lehet róla tudni, hogy vannak, hol tartanak. És akkor itt szeretném elmondani, hogy elérhető az Ikerláng Workshopnak a webes változata, amelyiket a workshopnak az anyagából raktam össze, több órányi ilyen videóanyagot, amit részletekben is meg tudtok nézni, és azért, hogy az egyénit is meg tudjuk beszélni, ezért az árban benne van az, hogy egy több órás egyéni konzultációs is, ahol miután megnéztétek a videókat, akkor utána kérdezhettek, és mindent át tudunk beszélni, mindenre választ adok, úgy, ahogyan akik itt voltak, nekik is minden úgy kérdés, ami felmerült, akkor azt így megbeszéltük. Úgyhogy így tudtok majd ezt erre jelentkezni. Itt a leírásban megtaláljátok majd az elérhetőségét, a linket, ahol mármint ugye a weboldalnak a linkjét, ahol ezt bankkártyával ki lehet fizetni, ha valaki utalással szeretné, akkor az írjon rám, és akkor azt meg tudjuk beszélni, és utána, amiután ezt így a kártyával kifizettétek, vagy elutaltátok, akkor utána megkapjátok azokat a linkeket, amelyeken a videók vannak, és azt egy hónapig lehet nézegetni, átgondolni újra és újra, átértelmezni, vagy újraértelmezni az egészet, mert hogy elég tömény és elég sok minden, és nem ez a könnyed dolog, de olyanokra is van benne válasz, akik többes kapcsolódásban vannak, és például nem az első gondolatuk, hogy most felrúgják a házasságot, de nekik is tartalmaznak információkat, és akkor hát nekik is van benne olyan javaslat, ötlet, amivel mondjuk el tudnak indulni. De mondom, ezen kívül még tartalmaz egy több órás beszélgetést is velem, ahol ezeket részletesen meg tudjuk beszélni, és mindenkinek a saját élethelyzetére tudunk, úgyhogy köszönöm a türelmeteket. Ez így nagyon nehéz volt nekem, sokkal egyszerűbb, hogyha direkt veszek fel videót, itt össze kellett vágni a 10 sok órából, videó anyagából, amit felvettem, abból össze kellett vágni ezt a néhány órás anyagot, hogy töményet, hogy akik itt voltak, azok ne kerüljenek bele, de mégis azok az információk, amiket ők kérdeztek, és másokra is hasznos lehet, az mégis bekerüljön, úgyhogy sokszor kellett azt a 11 néhány órát újra hallgatnom és újra összerakni, ezért tartott ilyen sokáig. Úgyhogy akkor most megnézzük, hogy ez az ikerláng pár, akinek itt van az energiája, ők hogyan állnak az útjukon, hogyan állnak a kapcsolódásukban. Az én értelmezésem szerint az ikerláng egy férfi és egy nő kapcsolódása, akik nem feltétlenül az elsődleges cél, hogy ők most együtt éljék le az életet, nekik az én tudásom és ismeretem alapján más a feladatuk egymással, elsődlegesen más a feladat, nem kizárt, de ez már tőlünk függ, hogy mi hogyan csináljuk meg az elsődleges feladatot. Na és akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg az ő jelenlegi kapcsolódásukról. Hogy hol tart a kapcsolódásuk, hova halad, hova fejlődik. Úgy tűnik, hogy akiknek most itt van az energiája, az ő esetükben elindult egy ilyen lelki átalakulás, lelki szokásváltoztatás, mondjuk így,
Így lehet arról is szó, hogy elkezdődött mondjuk bennük, egyikőjükben, vagy mindkettőjükben az, hogy ha eddig nem hittek abban, hogy az emberi életen kívül létezik több is, akkor elkezdtek el a láthatatlan világ felé fordulni, akár elkezdhettek imádkozni, és akkor ezzel kapcsolatosan új szokásaik lehettek, de az is lehetséges, hogy valaki elkezdett templomba járni, vagy ilyen szövegeket hallgatni, hogy, hogy rájöjjön, hogy mi történik. Mi az, ami ilyen nagyon nagy dolog, ami történik, és úgy látom, hogy ezt a föntiek jó szemmel nézik, a kapcsolatnak ezt a fajta alakulását. Itt legalábbis a lapok is ezt mutatják, hogy rajtunk tartják a szemüket, vagy ezen az energián tartják a föntiek is a szemüket. Lássuk az örvendezést, hogy mit tudhatunk meg róla. Mi ez az örvendezés? Olyan, minthogyha a kommunikáció az most nem annyira tartalmas lenne közöttük, hanem sokkal inkább ilyen felszínes kommunikációban élnék meg az életet. Na és akkor nézzük az utazást, hogy akkor mi történik valójában. Aki párkapcsolatban van, ott a női félnek lehetnek most nagyon nehéz átalakulási folyamatai, és például nem is biztos, hogy tisztában van vele, hogy ő most min megy keresztül. Lehet, hogy neki van most éppen egy olyan döntési helyzete, vagy egy olyan szituációja, amikor úgy érzi belülről, hogy neki most döntenie kell, most választania kell, most mennie kell, és itt visszautalok a videós anyagra, hogy ott is válaszolok ebben, hogy most akkor ezt mit lehet, illetve hogyha beszélgetünk, akkor ezt meg tudjuk beszélni, hogy mikor érdemes, mert van amikor, mert ezt nem lehet egységesen ráhúzni egy ilyen kapcsolódásra, függetlenül attól, hogy milyen minőségű, milyen intenzív, mégsem minden esetben az a megoldás, hogy most felrúgjunk egy meglévő kapcsolatot, hanem lehet, hogy nála pontosan az a lényeg, hogy ott meg kellene valamit változtatnia. És itt ezt mutatják a lapok, hogy egy ilyen szituáció van, és akkor még a szerencsétlenségre kérnék szépen. Amit itt mutatnak az, hogy ezt a nagyon erős átalakulást, ugye mondtam, hogy lehet, hogy nem veszik észre, az is lehet, hogy észreveszik, hogy itt valami történik bennük, de ezt kísérhetik ilyen nagyon negatív testi tünetek is, szédüléstől kezdve mindenféle rossz dolgok, vagy rosszul megélt dolgok, ez akkor szokott bekövetkezni, hogyha így nagyon tiltakozunk valami ellen, tehát amikor így nem akarunk rá menni az utunkra, akkor ilyen problémák szoktak vissza, vagy akarnak bennünket visszarángatni a helyes irányba, és itt is azt mutatkozik, hogy az egyik fél nem akar beleállni ebbe a dologba, amit egy ellenkapcsolódás jelent. Ő mindenképpen az emberi egójával meg akarja mutatni, hogy ő megoldja. Csak mindig erről szoktam felhívni a figyelmet, hogy az égiek akaratával nem tudunk szembe menni. Nem lehet. Ideig, óráig, de utána azt nagyon, nem azt mondom, hogy büntetik, mert ez nem igaz, hanem amit elmulasztunk könnyű dolgokat, vagy hát könnyebb dolgot megcsinálni, az nem szűnik meg, hanem
összesűrűsödik egy másik feladattal, és akkor abból egy nehezebb dolog jön, és ha azt se csináljuk meg, akkor a következővel is összesűrűsödik, és még nehezebb. Például, ahogy el szoktam mondani, hogy az ikerláng kapcsolódás fokozata, vagy az ikerláng kapcsolódásnak is 4 fokozatot különböztetek meg, attól függően, hogy első, második, harmadik, sokadik alkalommal találkoznak, egyre nehezebb és egyre több olyan nehezítő körülmény van az életükben, ami akadályozza, hogy ők akár együtt legyenek. És ugyanígy van az életben minden más területen is, hogy elsőre még kicsit kellemetlen, meg nehéz dolgokat találunk, aztán például, hogyha adódik az életben egy olyan, hogy már ki kellene szállni egy kapcsolatból, de nem szállunk ki, hanem ott maradunk, mert hát a család, mert a vagyon, és akkor és amikor betoppan mondjuk harmadikként, vagy ugye közben megint lett volna egy lehetőség kiszállni, és amikor harmadikként betoppan az ikerláng, akkor már akár közbe született még egy gyermek, még egy dolgok, és akkor ez így már még nehezebb kiszállni, mintha elsőre megtette volna. És nem fog megszűnni a probléma, mert továbbra is ott van, hogy mindaz, ami visszahúzta, az ott nem oldódik meg, mindaddig, ameddig nem dolgozik magával. De most megnézzük, hogy ők hogyan gondolkodnak egymásról. Lássuk azt, hogy először a férfi részéről kérném szépen kettőt, hogy hogyan gondol a női társára a férfi. És a nő hogyan gondol a férfi társára. Én azt hiszem, hogy hasonló a gondolataik egymással, csak még a férfinál ezt a tehetetlen dühöt és haragot érzem a sors ellen, hogy miért kellett ezt így csinálni, miért most hozta, miért így hozta, miért akkor, miért amúgy. Addig a nőnél ezt a reménytelibb energiát érzem, hogy ő is úgy végig gondolja ezt, hogy miért így történt, de ő azt is gondolja, hogy biztos van erre megoldás is, és akkor meg is fog az érkezni. Tehát ez a hozzáállásbeli különbséget érzek ugyanaz a gondolattal kapcsolatban. Na és akkor most kérnék a bosszúságra. És a szerencsére is kérek. Hát itt ugye azt mondtam, hogy a férfiban ezek a neheztelő kérdések vannak, mert nem tudja, hogy mi ez a kapcsolódás, nem tud esetleg, még nem tud róla semmit, csak az, hogy miért, mi történik velem, miért ez történik, miért nem lehet itt ezt mindent befejezni, miért jön ez így az agyamba, mi ez a kitartóan rágondolok, és hiába fordítok neki hátat, mégsem tudom elengedni, de pedig jó lenne, meg az is jó lenne, hogyha találkozhatnánk, de azt meg nem lehet. Szóval, hogy ő benne, és akkor ehhez kapcsolódik az is, hogy ezt így magában, ezekhez időnként mondjuk túlságosan erős, negatív kifejezések társulnak, akár úgy, hogy az égieket szidja, de bárki mást is szidhat, tehát hogy így nagyon alacsony tudatszinten kommunikál, és itt, ha van itt ilyen, akkor a hallgatók, nézők között, akkor azt kérem, hogy csak ennyit kell változtatni, hogy ezt a részt lecserélni egy olyanra, hogy elfogadom, hogy ez történt, nem tudom, hogy miért történik, de kérem, hogy mutassák meg az égiek, a föntiek, hogy mutassák meg, hogy mi ezzel a dolgom,
És ami a dolgom van, akkor végre beleállok, és elfogadom, hogy mi történik. Mert ameddig ez az ellenkezés, ez a szabotálás, ez a düh és harag, hogy miért így van, meg miért jött ez így, mert jobb lett volna, ha nem jött volna, mert miért pont most, miért nem lehetett ezt 1 hónappal, 5 évvel, 15-tel korábban, még azelőtt, hogy ez vagy amaz megtörtént. Szóval ennek így nincsen értelme, ezzel kár az időt vesztegetni, mert ennek az haragnak, dű energiának még ki kell belőlünk menni ahhoz, hogy aztán át tudjuk magunkat adni ennek az átengedésnek, hogy megengedem az égi energiáknak azt, hogy ők a testemben átvegyék az irányítást, a lelkemben, a gondolataimban is, és utána vezessenek engem, mindenkit. Tehát, hogy így ezért javaslom, hogy akinek ilyen gondolatai vannak, az kezdje ezzel, hogy ezt tegye félre, és úgysem fog rákapni választ, tehát, hogy itt azért leginkább, és ezt meg lehet győzni az egót, hogy úgy sincs rá korrekt válasz, soha senki nem fogja ezt megmondani, hogy miért így történtek a dolgok. Hát így a kurzusban én megmondom, de az nem egós válasz, az egészen más jellegű, de az egót meg lehet vele győzni. Én mindent például ez a workshopon is, mindent a saját megélésem is, azt, hogy én hogy jutottam ezeken túl, és hogy lehet ezt egyáltalán kezelni, és normális életet élni mellette, szóval ezt osztom meg, és erről beszélek, és itt is erre lenne szükség, hogy minél előbb ezen elindulni, hogy ne az őrületbe kergető gondolatok uralják. És mint mondtam, a női félnél az látszik, hogy hasonló gondolatok vannak, de ő mintha már ezt a szelidebb változatát képviselni, tehát ő már adja meg magát, már csak ritkán van benne ez a úgymond hiszti. Én így neveztem el azt az időszakot, amikor én így hisztiztem ezen, hogy én ezt még nem tudom, meg nem akarom, meg tehát sorolhatnám napestig, hogy mi minden jár ilyenkor az ember fejében, de itt a női félnél úgy látom, hogy ő már érettebb. Nem azt mondom, hogy fejlődött, itt nem az érződik, hogy itt elindult volna azon a fejlődési úton, amiért létrejött ez a kapcsolat, hanem ő már talán az első nagy dürohamon már túl van, és akkor így belátta, hogy semmi haszna nem volt. De megnézzük, hogy mit jelent itt a váratlan öröm. És a reményt is. Ő például lehet, hogy azzal hitegeti magát, hogy akkor itt majd az érzések azok lecsitulnak, és akkor vissza lehet őket állítani valami normál szintre, de az is lehet, hogy azért gondolja, mert hogy most éppen már külön lettek választva, és nincs, vagy nem nagyon van közöttük kommunikáció, de ott van még az a mérhetetlen szenvedély és mérhetetlen tűz, ami a másikhoz hajtja őket, és vice versa, tehát hogy a másik félnél is ott van. Ez pont erről szól ez a kapcsolódás, hogy ez nem szűnik meg. És ezt mind a ketten, itt megint ezt látszik, hogy mind a ketten ezt érzik, csak az egyiknél még nagyon agresszív formában van jelen a düh és a harag, a másiknál viszont már elfogadóbb, inkább azt mondanám beletörődőbb, mert a kettő nem ugyanaz, beletörődni meg elfogadni. Az elfogadás az már magas tudatszinten történik, a beletörődés meg az, amikor rájön valaki, hogy tehetetlen vagyok. És nem azt jelenti, hogy elfogadtam, hanem csak tehetetlen vagyok. És akkor ez látszik itt most alapokban, ugyanannak a gondolat mintának a különböző megélése. Na és akkor lássuk, hogy mit éreznek ők egymás iránt, milyen érzéseik vannak,
egymás iránt, mit éreznek, milyen érzésük van egymás iránt. Kettőt kérek a férfi, mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. És akkor az utazásra kérnék szépen. És a tolvajra. Lehet, hogy itt a férfi szeretné hátrahagyni ezt mindet, ugye az előbb is ezt láttam, hogy ő megpróbálja ezt, de hát nem jár sikerrel, mert túlságosan erősít a kapcsolódás, és minél inkább próbálja elszakítani, annál erősebbé válik is benne ez a bizonytalanság, hogy jaj, mi lesz, most nem tudok megszabadulni tőle, tehát ő még ezen is aggasztja magát, hogy most akkor mit csináljon, hogy nem tud ettől megszabadulni, és ez az érzéseit ez nagyon leköti, meg az is, hogyha mondjuk valakinek van meglévő kapcsolata mellette, hogy otthon ezek az otthoni ígéretek, meg ami ott oda köti, azok tartják, fogva tartják. A női félnél pedig azt látom, hogy ő nagyon mély vágyat él meg, és akkor kérnénk szépen a szerencsétlenségre. És a vágyra is. Hát láthatóan testileg, lelkileg vágyik a férfi társ után, és ez nem állandóan van az életében, hanem újra és újra fellovad, vagy felparázslik benne, és úgy éli meg, hogy a kettejüknek ennek a kapcsolatnak a megújulása az túl sok veszteséggel járna, és túl sok mindent kellene feláldozni a múltból, túl sok értéket kellene hátrahagyni, és látja valahogy ilyen logikusan át tudja gondolni, hogy milyen hátrányokkal járna ez a kapcsolat, de mint mondtam, ott van benne ez a mérhetetlen vágy, testi-lelki szinten. És szerintem a férfiban is ott van, tehát azt érzem, de ő teljesen másképp éli meg, ő ebben a nagyon nagy harag állapotában. Talán ez nem is véletlen, ez nagyon jól tükrözi azt, hogy a férfi tudatszintje valószínűleg alacsonyabban van tudatossága, mint a női, és ez most, akkor mondom így, hogy rezgés szintje. Jó, hogy ezt így ne keveredjen. Tehát, hogy nem az okosságáról van itt szó, meg hogy a képességeiről, hanem azokról az energiákról, amelyeket mi nem látunk, de bennünk működnek, és a láthatatlan világnak mondjuk úgy, hogy ott az a mérőeszköz, mérőszám, az energia, a rezgésszint száma. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a kapcsolatok a következő 1-2 hetes időszakban. Mit tudhatunk meg, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mire számíthatnak ők, mit tudhatunk meg erről az ikerlán kapcsolódásról. Olyan, mintha a nő annyira vágyna itt a találkozásra, és lehet, hogy ennek hangot is ad, hogy miért nem jön, meg miért nem találkoznak, és emiatt akár vita és veszekedés is kialakulhat. De amit már sokszor elmondtam, hogy ez nem
nem rajtunk áll, nem a két félen múlik, hogy mikor találkozhatnak, és itt is ezt mutatják, hogy kizárólag a föntieken. Ők mérik azt a szintet, amikor éppen szükség van a találkozásra, és egyáltalán nem befolyásolja őket, hogy most testi vagy lelki szinten vágynak-e egymásra, hanem azt, hogy a sikeres előbbre jutáshoz, az életfeladat megoldásához megvan-e a megfelelő mennyiség, ha nincsen meg a mennyiség, akkor jöhetnek és találkozzanak, akkor is, ha nekünk eszünkbe sem jutott, de ha meg nincsen meg, akkor meg, vagyis ha meg megvan, akkor meg úgysem engedik meg. Valahogy ez ilyen nagyon különleges módon van ez így megtervezve. Na nézzük ezt a bosszúságot. És a látogatást is. Ahogy mondtam, tehát az egyik kölyök biztosan nagyon szeretné ezt a találkozást, biztosan szeretné, ha ez végre ismét rendszeressé válna, ismét valami olyan szokás alakulna ki közöttük, hogy ekkor találkozunk, ekkor így leszünk, viszont ott van a félelem is, hogy hogyan alakulna, hogyha ez most egy új szintre lépne a kapcsolat. Ez alapján, ezek a napok alapján azt mondom, hogy néhányuknál biztosan lesz találkozás, néhány esetben biztosan még a szintlépést is el tudom képzelni, annak ellenére, hogy ott a félelem, mert itt van az égi támogatás is, és mint mondtam, akik elérik a tovább lépésnek az energiáját, a rezgés szintjét, azokat támogatják ebben, és akkor így mivel hogy mindenhol pozitív lapok jöttek ki, kivéve ott ugye azt a bosszúságot, meg a féltékenységet, az sem olyan nagyon negatív, ezért én nagyon bizakodó vagyok, hogy ez most egy nagyon jó időszak lesz a következő 1-2 hét. Persze ez mindenkinél más, akire érvényes lesz, azoknál igen, akik még nem tartanak itt, azok majd később. De köszönöm, hogyha itt vagy és megnézed, és köszönöm, hogyha megírod, hogy te hogyan tapasztalod meg ezeket a dolgokat, és mint mondtam, meg lehet már venni a videókat egy kupacba, a sokat, és azt a lehetőséget, hogy az árba benne van egy sok órás, több órás konzultáció, ahol mindent átbeszélünk kifulladásig, amit bírsz. Én jól szoktam bírni, úgyhogy erre ezt is figyelmetekbe ajánlom. Minden jót kívánok nektek, és kitartást, türelmet, szeretetet. Sziasztok!